én történetem az ott az érettségi környékén kezdődött, amikor egy választás volt, hogy most ugye milyen felsőoktatási intézményben menjen a gyerek. Volt egy kertészeti egyetemi opció, meg egy orvosi. De igazából engem harmadszorra vettek fel az egyetemre. Azt a 2 évet viszont elég hasznosan töltöttem, mert egy évet fogtechnikusként voltam, másrészt meg egy fogorvosi rendelőben dolgoztam asszisztensként. Tehát én mire az egyetemre kerültem, addigra majd elég sok mindent tudtam alapszinten a fogászatról, és mire elvégeztem az egyetemet, akkor már teljesen tiszta volt a kép, hogy ez az, amit nekem csinálni kell így az életem során. És akkor az elindult egy pici egyszékes rendelővel, igazából most már 22. éve vagyok itt a Kossuth téren. Ez egy pici, egyszékes, egyasszisztenses, baráti kört kezdelő kis picike vállalkozás volt. Viszont soha nem volt főnököm, így mindig én magam teremtettem meg azokat a körülményeket, feltételeket, amik között szerettem volna dolgozni. Már jó elején felismertem, hogy nekem így a továbbképzés, a fejlődés, a szakmaiság az egy nagyon fontos elemem lesz, tehát ez a tudásvágy, ez mindig bennem volt. Volt szerencsém és egy lehetőségem, hogy akkor kimentem az Egyesült Államokba, és egy olyan rendelőben tudtam eltölteni egy pár napot, egy hetet, ami akkor is egy vezető rendelő volt. És akkor ott még ma is azt gondolom, hogy ez az, ami meghatározza a mostani utamat. Volt lehetőségem egy olyan fogorvos mellett, hát nem is dolgozni, de nézni az ő munkáját, ahol valódi változások, életminőség, javulások, olyan makeoverek történtek, amikről akkoriban itthon nem is álmodhattunk. És amikor először láttam fogorvosi székben sírni pácienst, és nem azért, mert fájt neki valami, hanem azért, mert ezek ilyen valódi örömkönnyek voltak, akkor azt gondoltam, hogy itt úgy valami változás történt az én fejemben is. Tettem a dolgomat, eljártam képzésekre, beutaztam a világot, összeszedtem egy csomó információt, tudást. A képzéseim többségét egyébként az Egyesült Államokban szedtem össze. UCLA-n, Floridában, tehát egy csomó helyen. Egy idő után nagyon sok nemzetközi akadémiának, ezek is főleg amerikai székhelyűek a tagja lettem, aztán aktív tagja, és így belekerültem végül is egy olyan vérkeringésbe, ahol ez az információáramlás nagyon gyorsá vált, és akkor gyakorlatilag így fejlődött ez a praxis. Elég sok átalakító műsor ment a tévében, és akkor volt szerencsém, vagy lehetőségem, mint egyedüli fogorvos szakértő ezekben részt venni. És igazából ennek a fogászati ágnak az egyik elnevezése az, hogy emocionális fogászat. Mert valójában ezekre az érzelmekre hatva állítjuk fel a kezelési tervet is, és vélhetően ezt a végcélt vagy eredményt próbáljuk elérni. És ezek sokszor sokkal, nem tudom, többet adnak nekem is, mint mondjuk akár az anyagi elismerés, vagy az, hogy az embernek mennyire van tele a naptára. Hát amikor az ember látja, hogy valódi életminőség változás van, ezt én sokszor úgy is fordítom le, hogy mély átalakító fogászat, amit Amerikában úgy mondanak, hogy deep transformative dentistry, ami hát arról szól, hogy ugye nem csak egy fogat kezelünk és csináljuk meg az aktuális problémákat, hanem az összefüggéseket felismerve, hogyan tudunk eljutni az alaptételtől addig a végeredményig, amit mind a ketten szeretnénk. Hát az én filozófiám mindenképpen az, hogy olyan szolgáltatást nyújtani, és ez nem csak szakmai szint, hanem valódi szolgáltatás is a pácienseknek, ami egy megkülönböztetett figyelemre épül. A szakmai oldalából én azt gondolom, mindenképpen a maximalizmust emelném ki, a precizitást, a törekvést, és nem utolsó sorban a szenvedélyt, amivel ezt csinálom. Tehát én minden nap, amikor bejövök, tulajdonképpen 25 éve, akkor az van a fejemben, hogy ma is valamilyen formában, akár csak pici lépésenként egy kicsit jobbá tenni emberek életét, vagy ezen keresztül jobb helyét tenni ezt a földi létünket. És ebben benne van valóban az, hogy azok az emberek, akik innen elmennek, sokszor egy-másfél éves kezelési sorozat után egy egész más személyiségként, vagy más életérzésekkel távoznak. És ez szerintem nagyon jó érzés, nekem is. El kell ismerjem, hogy én még a mai napig nap mint nap tanulok, akár a saját munkámból. Ez persze fontos, hogy az ember egy kicsit külsőleg is tudja szemlélni a saját munkáját, és ne csak azt gondolja, hogy minden úgy jó, hogy van. Rengeteg fényképet csinálok, kezelések közben is, előtte-után állapotokról, amikről mindig, minden esetben, mert hogy a fénykép az nagyon objektív, és nem hazudik semmit.
megmutatja azt, hogy hol voltak hibák, hol lehetett volna jobban csinálni, de persze az eredményeket is. 2005 környékén kezdett bennem megfogalmazódni, hogy ugye van egyfajta tudás, egyfajta kép a fejemben, ami így összeállt az évek során, de hogy ez lehet, hogy egy kicsit több, mint az átlagos, és hogy ezt érdemes lenne megosztani másokkal. És akkor az előadói, oktatói karrier, egyetemi oktatási státuszban is megtestesedett 2-3 évig. Az utóbbi időkben viszont egyre több nemzetközi meghívást, felkérést kérek világszerte előadásokra, gyakorlati tréningekre, Las Vegas-tól Fokvárosig, vagy Kalkuttától Cannes-ig. Ez egy elég érdekes projekt, mert így világszerte gyakorlatilag lehet látni a trendeket, lehet látni azt, hogy mire van szüksége a fogorvosoknak, és nagyon jó visszaigazolás arra is, hogy amit itt én csinálok. És ugye ezt, ahogy mondtam, nagyon sok fotóval vagy videóval dokumentálom, tehát azok az esetek nemzetközileg is abszolút megállják a helyüket, és igény van arra, hogy ezt a tudást így is megosszam velük. Ezek a nemzetközi előadások elég sok utazással járnak, ami így a 4 gyerek meg család mellett az időben elég megterhelő. Ebben az időben ugye az ember nem tud itt a szék mellett dolgozni saját rendelőiben. Úgyhogy ezért jött az a koncepció, hogy létrehozok itt egy olyan nemzetközi továbbképző tréningcentert, ahol inkább itt fogadnám azokat a fogorvos kollégákat, akik szeretnének ilyen képzéseken részt venni. És akkor így most létrejött egy institút a nevem alatt, ahol egy elég jól meghatározott tematika mentén történnek továbbképzések, elsősorban implantológia és mondjuk ilyen esztétikai, kozmetikai, fogászati beavatkozásokra fókuszálva. Most arra, hogy 50 éves lettem, egy kicsit új vonalat is próbálok felépíteni, ami arról szól, hogy ugye egyre több olyan ember keresett meg az utóbbi években, akiknek akár még magasabb szintű igénye volt. Nem feltétlen szakmailag, mert azt gondolom, hogy eddig is meg tudtuk nyújtani, hanem a high-end szolgáltatás szintjén. Tehát ők nagyon szeretik a személyre szabott gondoskodást, azt a minőségi időt, amit nem csak mint fogorvos töltök el velük, hanem az ő szempontjaikat, igényeiket meghallgatva közösen kidolgozni egy kezelési tervet, egy Smile Designba való aktív bevonásukat, és gyakorlatilag most ezt a rendelőt azért hoztam létre, hogy ezeknek az embereknek is meg tudjak felelni. Ennek az interiőr is egy kicsit lenyomata, a lokáció, akár ez a konzultációs szoba, ami már régi álmom volt. Katát, mint művésznőt, mint színésznőt, ugye az emberek többsége ismeri, én is nagyon sok filmet láttam, nekem ő mindig tetszett az ő karaktere, megjelenése. Ugye az ember maximálisan próbál megfelelni, de ugyanakkor tudja azt, hogy ebben van egy elég komoly kihívás, egy challenge, ami egy művésznőnél, aki ugye színpadon van, és gyakorlatilag premiérplánban mosollyal fogva az arca az ott van, ott ugye nem lehet hibázni. Ha az ember erre nincs felkészülve, vagy ne Isten rosszul sül el a dolog, akkor akár még rontani is lehet azon a helyzeten, vagy kinézeten, ami van, már pedig a cél az lenne, hogy ezzel maximálisan javítani. Tehát innentől ezért nagyon átgondolt kezelési sorozat kellett, hogy legyen. Ennek minden elemét, mint egy puzzle-t össze kellett rakni. Nem volt egyszerű az időzítés sem, forgatásokkal, fellépésekkel, ugye az én időbeosztásommal, de azt gondolom, hogy egy nagyon fegyelmezett és abszolút profi ember, szakmailag is, meg azt gondolom, hogy emberileg is. Úgyhogy amit megbeszéltünk, azt ő mindig tartotta, jött, csináltuk. Az történt, hogy én próbáltam egy darabot a játékszínben. Éppen nem voltam színpadon, és ugye nyelvemmel így elkezdtem piszkálgatni a fogamat, és nem ettem aznap még semmit, és éreztem, hogy valami van a fogamon. Mondom, ez érdekes, nem ettem semmit, mi lehet? Majd le is jött, és a kezembe tartottam egy darabkát a fogamból. Azt az érzést, azt nem akarom elmondani, hogy ez milyen, tehát körülbelül levert a víz. Az első fogból egy pici darab, tehát hogy ami hát ugye frekventált, az azért látszik. Arról nem beszélve, hogy aznap délután mennem kellett egy tévéfelvételre, amit nem lehetett lemondani, és gyorsan megcsinálták ezt. Egy pikpak megoldódott az egész, és mehettem a tévéfelvételre, és teljesen jól néztem ki. De hát akkor az Attila azért belenézett a számba. És látott ott csodákat, igaz? Hát igen, ez azért egy elsősegélykezelés volt valójában. És akkor hát azt úgy akutan megoldottuk, de hát én akkor mindig körülnézek, és akkor úgy van valami képem arról, hogy van egy további tennivaló, vagy egyáltalán mik az okok. És akkor azért ma úgy bennem kirajzolódott egy kép, hogy azért lenne itt hosszú távon még egy-két tennivaló, mondjuk így felújítás.
Én az a fajta ember vagyok, aki először így sokkolódik egy bizonyos hír hallatán, és aztán ugye elkezdi emészgetni, és aztán utána így rájön, hogy itt bizony arról van szó, hogy én tulajdonképpen, tehát hogy én ebből élek, hogy nézek ki többek között. Tehát nekem nagyon oda kell figyelnem a külsőmre, és ehhez szervesen hozzátartozik a fogam, hiszen ez nagyon látványos. Katának Hollywoodban, tehát Amerikában megcsinálták egy nagyon jó nevű, mondjuk így kozmetikai fogászati rendelőben ezeket a héjakat. De hát az idő azért mindig ellenünk dolgozik, ez látszik a bőrünkön, a testünkön, de ugyanakkor a fogínyen is, meg a fogakon is. Tehát ezért bizonyos időközönként ezeket a felépítményeket vagy restaurációkat cserélni kell, és azt gondolom, és a fotók is ugye nekem ezt mutatták, mert nálam mindig egy nagyon fontos rész ez a fotóanalízis egy kezelési terv kapcsán, hogy megállapítani, hogy hol vannak problémák az összképet illetően, hol vannak az apró beavatkozási pontok, és ebből áll össze egy terv. Mert gyakorlatilag az volt az én fejemben, hogy ezeket a héjakat gyakorlatilag újra el kell készíteni, az új íny és fogformáknak megfelelően, hogy az arcesztétikához ez minél jobban illeszkedjen. És ennek van egy elég komoly workflow-ja, tulajdonképpen olyan fotók készülnek, ami az egész arcot, az ajkat, az ajakdinamikát, az arcszimmetria viszonyait veszi figyelembe, és ez alapján indul egy úgynevezett smile design. Gyakorlatilag előre megtervezzük, hogy hogyan kéne kinézni, és ebből vezetjük vissza azokat az apró lépéseket, hogy mit kell megtennünk. 6-7 leülés volt az egész körülbelül azzal együtt, ugye, hogy nekem volt tehát hogy ínyt kellett itt pótolni elől, az volt egy kicsit időigényesebb, és aztán a felső fogsort Attila leszedte egyben a régieket egy ülésbe egy olyan 5-6 óra alatt, és akkor ennyi volt. De olyan jókat gondolkoztam, egyébként volt olyan kezelés, amiközben elaludtam. Egészen bizarr. Tehát, hogy így furta a fogamat, és szerintem 2-3 órát biztos, hogy aludtam. 2 hónap alatt az egész ától cettig megvolt, és tehát nekem semmilyen nehézséget tehát nem tudok arról beszámolni, hogy fájdalmaim lettek volna, vagy bármit, tehát semmi. Azt gondolom, hogy annak idején nagyon jól és nagyon szépen elvégzett munkát kellett felújítani, tehát ezt akár rontani is lehetett volna a végeredményen. És ugye egy kihívás, egy hétköznapi embernél is, talán egy színpadon élő a mosolyából, vagy az arcából élő művésznél meg mindenképpen. Most történik az a végső fotózás, de ezt meg szoktuk ejteni a kezelési sorozatnak az elején is. Az elején azért fontos, hogy legyen egy arcanalízisünk, hogy lássuk azokat a referenciasíkokat, a pupillák vonalát, az arcszimmetria tengelyét, a mosolyvonalat, és az alapján építjük fel a kezelési tervet. A végén pedig azért érdemes, hogy egyrészt megnézzük, hogy arra a végeredményre jutottunk, amit szerettünk volna elérni. A másik meg, hogy hát persze jó dokumentálni, amikor van egy gyönyörű mosoly, egy olyan makeover, ami valójában hozzátesz az emberek életéhez. Nekem is volt egy-két hét, amíg egyébként hozzászoktam magamhoz, így a tükörben nézve. Ilyenek vannak, hogy de szép, kifehérítetted a fogadat, de én olyan boldogan mesélem egyébként mindenkinek, hogy mi történt, hogy ez történt, és hogy ez. És akkor így néznek rám csodálkozva, hogy tényleg? Sőt, van akinek a szemébe egy kicsit azt is látom, hogy hát lehet nekem is kéne. Egyértelműen nagyobbakat mosolygok most az emberekre. Meg bátrabban, most, hogy forgatok, bátrabban.